Üdvözlöm Önöket az Egy lakás, három terv első epizódjában. Kíváncsiak rá, hogy hogyan varázsolható egy ilyen lakásból egy szempillantás alatt egy minden igényt kielégíthető álomotthon, ráadásul 3 teljesen különböző verzióban? Akkor tartsanak velünk az elkövetkező 10 epizódban itt a Dekón! Egy lakásfelújításnál vagy építkezésnél nagyon sok múlik egy jó terven. De még így is előfordul, hogy a végeredmény nem pont olyan lesz, mint ahogy képzeltük. Milyen jó lett volna egy varázsszemüveg, amivel láthattuk volna pontosan milyen lesz a változás. Van egy jó hírem, ez a szemüveg már létezik. Úgy hívják, hogy 3D-s fotorealisztikus látványterv. Jól hangzik, ugye? Higgyék el, jól is néz ki. Ezzel a technológiával ma már a valósággal szinte megegyező eredményt lehet létrehozni, mintha valaki adna egy fényképet a jövőről. Az Egy lakás, három tervben ezt a technológiát felhasználva lakásokat, üzleteket, kávézókat alakítunk át, ráadásul rögtön 3 különböző változatban. Így a tulajjal együtt Önök is bepillanthatnak 3 alternatív valóságba, és eldönthetik, hogy melyik változat tetszett a legjobban. Egy korszerűtlen alaprajzi elrendezésű lakás. Szerencsére a lakás építészeti adottságai lehetővé tették azt, hogy ezt sútba dobjuk, ezeket a válaszfalakat, és tényleg egy modern lakóteret alakítsunk ki. Ez szükség volt gyakorlatilag szinte az összes fal bontására. Ez nem az én lakásom. Ez a te lakásod. Talán a legszembetűnőbb változás, ami a lakáson van, az ebben a szobában található, hiszen ide betettetek egy fantasztikus fürdőszobát. Ezt miért pont ide helyeztétek el? Hát ha a funkcióját tekintve nézzük, akkor legkézenfekvőbb volt, hogy ugye mivel 3 szobáról lévén szó, rögtön egy fürdés keretén belül megtisztálkodva beléphetünk oda, amit egy főhelynek nevezhetünk az ember életébe. Ez tényleg megvalósítható, ilyen formában lehet ilyet csinálni? Gyakorlatilag megvalósítható az egész, mert ezek a falak sejtésem szerint nem teheroldó falak. Letisztítottuk a teret, ebbe az irányba így elhelyeztük a szükséges funkciókat, amihez mindenképpen hely kellett. Ugye ide bekerült a WC, az maradt a helyén, bekerült egy gardrób szekrény és oda egy kis dolgozó, és egy olyan tér alakulhatott ki ezáltal, ami egy ilyen négyzetes, teljesen tiszta és egyértelmű tér. Tulajdonképpen mind a 3 tetszett, de az egyiknek, annak a feng shui-isnak a színvilága az nem annyira az enyém. Azt nem tudom egészen a magaménak érezni, de ötletes megoldás volt az is. Az az üvegfalas, az először, mikor megláttam az első képet róla, akkor kicsit olyan hatása volt, mint hogy egy irodába lépnék be. De aztán, ahogy így végignéztük az egészet, meg elmagyaráztad, hogy lehet leválasztani a helyiségeket egymástól, végül is egyre jobban tetszett, tehát tényleg nagyon ötletesnek találom, de hát megfizethetetlen, azt gondolom. Úgyhogy a legpraktikusabb, vagy ami így leginkább számomra lakásnak tűnik, az a harmadik.